Discord. A platform, ami kifejezetten népszerű a játékosok körében, mivel lehetővé teszi, hogy könnyen és ingyenesen kommunikáljanak egymással a játékok közben. Az évek alatt szélesebb körben is elterjedt, mert használható például munkahelyi kommunikációhoz, online tanuláshoz vagy közösségi csoportok létrehozásához. Számos funkciójával hamar elnyerte a felhasználók elégedettségét és elismerését. Élő hang- és videóbeszélgetés, szöveges üzenetküldés, jogosultságbeállítás, robotokkal történő automatizálás, közös zenehallgatás, menő design, mind a célközönség kedvére tett, és nagyon sokan átpártoltak a TeamSpeak nevű szintén online csevegő programról. Előnyé vált, hogy rengeteg különböző eszközről elérhető ez az applikáció, így akár telefonon, konzolokon vagy akár böngészőből is széles körben fel tudsz csatlakozni a hívásokba, be tudsz folyni a beszélgetésekbe. Ám ennek az alkalmazásnak is megvannak a hátulütői. És itt nem a sok olyan frissítésről beszélek, ami miatt az emberek tucatjaitól hallom, hogy már megint a Discord. Nem. Itt inkább az elővigyázatosságra térek majd ki, ugyanis fontos mindannyiunknak, hogy megfelelően használd ezt az applikációt. Gondolok itt arra, hogy a Discordon neked ugyanúgy kell viselkedned, mintha az utcára lépnél ki és társalognál szemtől szembe az emberekkel. A szolgáltatás igénybevételével te megerősíted, hogy már betöltöttél egy bizonyos életkort. Minden országban különböző ez a szám, de itthon neked legalább 16 évesnek kell lenned ahhoz, hogy jogilag egyáltalán a közelébe menj a Discordnak. Plusz, ha 18 év alatt használod ezt az alkalmazást, a tevékenységnek és a vásárlásnak a felelőssége rád és a szüleidre, törvényes gyámodra hárul. Mindannyian tisztában vagyunk azzal a bebizonyított jelenséggel, hogy lehetsz te 16 évesen egy lángelme, lehetsz 30-40 évesen hőmérsékleti IQ-val rendelkező állampolgár. A Discord teret ad neked arra, hogy összetalálkozz teljesen ismeretlen emberekkel, és érdemes ezt is górcső alá venni. Ahhoz, hogy egy biztonságos helynek tudhass be a Discordot, neked is tenned kell ezért. Például számos csapat szabályzatot ír a saját szerveréhez, pontokba összefoglalva, hogy mi az, ami tilos az adott közösségben. Nem küldhetsz be pornográf tartalmat, nem politizálhatsz, mások nemi identitását nem piszkálhatod, stb. Bár minden szerver maga állapítja meg ezeket a szabályokat, a Discordnak megvannak a saját közösségi irányelvei. Így az össznépi jólét mellett a globális tiszteletre és szabályokra is oda kell figyelned. Gondolok itt a potenciálisan veszélyes áruk értékesítésére, jogellenes szerencsejátékra, emberkereskedelemre és még meg annyi dologra. Ha bejelentést tesznek a megosztott tartalmaid vagy viselkedésed miatt, és ezzel bármilyen irányelvet megszegsz, akkor, ahogy a weboldalon is le van írva, ha olyan fenyegetést vagy ártalmat észlelünk, amelyre nem tér ki kifejezetten az aktuális verzió, lépéseket tehetünk a fiókoddal, szervereddel vagy a tartalmaiddal szemben, amennyiben sértik az irányelvek szellemiségét. Az egymás tisztelete rovat alatt megtalálható számos olyan pont, amit a mai felhasználók szinte teljesen elengednek a fülük mellett. És miért? Két nagyobb halmazba sorolhatóak ezek az emberek. Vannak, akik például már egy közösség tagjai, és közösen szeretnének beszélgetni, viszont fellelhető az a beteg embercsoport is, akik számára nyílt Discord közösségek olyanok, mint egy horgásztó, ahol egy jól átgondolt, rosszabb esetben kevésbé jól átgondolt csalival kifoghatják következő áldozataikat. Rengetegen barátkozni járnak fel különböző szerverekre, hogy egy új társaság részei legyenek. Ám tartsuk észben, hogyha csak a való élet példáit nézzük. Egy jól összeszokott baráti társaság is nehezen fogad be új embereket. Még itt az online térben különböző okok miatt fittyet hányva minden szabályra és határa, sokkal könnyebben beengedünk új embereket magunk és életünk köré. Könnyen elfeledkezünk arról, hogy a valódi kapcsolatok időt és bizalmat igényelnek, nem pedig egy kattintást. A virtuális világban könnyű elvakulni és bondingolni, kommentbe várom, hogy tudjátok-e ez mit jelent, és ezt sokan ki is használják. Számos példát láthattunk már erre, direkt nem fogok egyet sem említeni, és ezek mellett is sokan képesek bedőlni az online ragadozóknak. Ne bízz senkiben. Vagy csak mértékkel, ugyebár. Gondolom, te sem szeretnél visszahallani olyan pletykákat, vagy netán viszont látni magadról olyan képeket, videókat, amiket nagy-nagy bizalommal küldtél el valakinek. De hadd tegyem fel a kérdést, drága, buta felhasználó. Miért küldted el? Az internet egyik legfontosabb alapszabálya az, hogy nem töltünk fel semmit sem meggondolatlanul. Mert ami egyszer már felkerült rá, az ott is marad. Hiába hiszed azt, hogy például a videókat vagy az üzeneteket visszavontad, letörölted, valahol egy archívumban, valakinek a merevlemezén, valahol a világban, egy random szerveren, az még ott van. Így ezt a részt egy személyes gondolatmenettel zárnám, amit én is az évek alatt tanultam meg. Csak azt mondd el magadról, amit nem érzel kellemetlennek, ha egy harmadik ismeretlen személytől hallod vissza. Még egy kicsit térjünk ki a manapság elég népszerű AI botokra, mert bár erre kevesebb az esély, de veled is megtörténhet egy ilyen szituáció.
Privát üzenetben rád ír egy személy, azt hiszed, egy élő emberrel beszélgetsz, de aki már jártasabb ezen a területen, tudja, hogy csak adatokat szeretnének tőled kicsalni. Vannak profi megoldások erre, de ha nem figyelsz oda, vagy nem kerültél még ilyen szituációba, simán csak annyit kérnek, hogy kattints egy linkre, és amilyen naív vagy, még rá is kattintasz, aztán bum, ott a baj. Ha érdekel ezeket, hogy veheted észre, a legáltalánosabb dolog, amitől megszólalhat benned, az a bizonyos vészcsengő, hogy általában ezek a botok segítségért írnak rád. Segíts le ellenőrizni valamit, segíts nekem, mert művész vagyok, és nincs pénzem albérletre, ezért kérj tőle munkát, és fizess meg, és még plusz jellemző, hogy vagy a helyesírással, vagy magával a magyar nyelvtannal küzdködnek ezek a botok. Egy idegen ember, akivel ezelőtt még sosem beszéltél, nem fog azért írni neked, hogy pénzt kérjen vagy segítséget. Persze, ha keresed a bajt, hajrá, de 99%-ban biztosra mondom neked, hogy rossz vége lesz. Utolsó előtti pontként hadd mondjam el nektek, az információ hatalom. Gyakran szoktuk ezt emlegetni, de szinte üres szavaknak tűnnek, ha nem gondolunk bele a mögöttes veszélybe, ami igenis mindenkire kihatással lehet. Gondolj bele! Ha valaki hozzáfér egy hatalmas mennyiségű információhoz, könnyen visszaélhet vele, hogy a saját céljait elérje. Ismerjük már ezt a politikából, pénzügyi előnyszerzésből, de jelen témakörben az emberek manipulálása az, ami a legnagyobb fegyver lehet egy idegennek. És nem is fut át általában az emberek agyán, hogy lehet, akiről információkat szerzett egy rossz indulatú dög, és tegyük fel, még igazságokat is tartalmaz, ami rájuk nézve rohadtul kihatással lehet a jövőjükre, azokkal nagyon csúnyán visszaélhetnek. És a legkellemetlenebb ebben az egészben, hogy sokszor ezek az emberek mindenféle gondolkodás nélkül saját maguk alatt vágják a fát azzal, hogy megosztják a privátabb dolgaikat magukról. Plusz érv az egész mellett, hogy a félrevezető információk kárt okozhatnak. Ha valaki nem tudja kritikusan elemezni az információkat, könnyen áldozatul eshet a manipulációknak. Ez vezethet rossz döntésekhez, akár személyes, akár társadalmi szinten. Nem is beszélve arról, hogy ha belekeveredsz egy ilyen ügybe, ezek a manipulatív emberek piócaként fognak rátapadni és fenyegetőzni fognak, hogy ha nem tálalsz ki, bűntárs vagy, ha nem mondasz el nekem mindent, megtalállak téged, és még hasonló finomságok. És ebből keletkezik a drámák egy hatalmas halmaza. De kérdezem én, megéri ez neked? Hozzáteszem, ha már az elején kimaradsz ezekből a dolgokból, nyugodt szívvel teheted meg, hogy pofára högöd ezeket az embereket és letiltod őket. Rengeteg megosztó sztorit hallhattunk már arról, hogy megtörtént a baj. Mindenki megteszi a megfelelő jogi lépéseket, majd mikor tettlegességig fajul a dolog, nem történik semmi. Sokan a rendőrségre panaszkodnak, mondván, hogy mennyire egy inkompetens banda, de pár dolgot azért tegyünk tisztába. Mindenekelőtt, ha már benne vagy a slamasztikában, megpróbálod menteni magad úgy, hogy akarva, akaratlanul, pláne stressz helyzetben még több olajat öntesz a tűzre. Szerintem egyetérthetünk abban, hogy ez nem a legjobb megoldás. Fontos először mérlegelni, hogy ki is a hibás a történetben és mennyire. Az, aki elküldött valamit? Az, aki elméletileg visszaélt vele? Megbíztál valakiben és hoppá, nem kellett volna? Mented a menthetetlent? Nem. Minden ember hibázik, ez tény, de ha már megfőzted magadnak a bajt, edd is meg. Nem arra gondolok, hogy ostorozd magad, hogy jaj, mit tettem, hanem igenis járj utána a következményeknek, hiszen megvan rá az esély, hogy még jól jöhess ki a szituációból. Vagy kevésbé rosszul. Először nézz utána különböző oldalakon, hogy mi az, ami melletted szól, és mi az, ami ellened. Csak hogy egy példával éljek. Ha a Nemzeti Média és Hírközlési Hatóság oldalán böngészünk, szembe találhatjuk magunkat a hozzájárulás nélkül közzétett tartalommal. Ide sorolhatjuk az olyan bejelentéseket, amelyekben az adott személy kifejezett hozzájárulása, azaz engedélye nélkül tettek közzé az interneten vele vagy gyermekével kapcsolatos fénykép, videó vagy hangfelvételt, illetve egyéb személyes adatot. Ide sorolhatóak például az intim felvétellel való visszaélések, vagy a videó megjelenések egy weboldalon az illető beleegyezése nélkül. Számos olyan cikket olvashatunk az interneten, ami arról szól, hogy levéltitoknak minősül-e, ha például egy screenshotot készítesz egy beszélgetésről, és azt osztod meg másokkal. Egy cikket berakok a leírásba, ott a VMN-nek adott interjúkban különböző adatvédelemmel foglalkozó ügyvédek és digitális pszichológus szakértők is elmondják a véleményüket, tapasztalataikat. Köztük felelhető egy fontos mondat is: privát beszélgetést kifotózni majdnem mindig tilos. Viszont kiemelendő dolog, ahol van lehetőséget üzenet továbbítására, az nem tartozik a levéltitok közé, ezáltal minden egyénnek maga kell, hogy eldöntse, mit oszt meg az interneten. Ha nem érzi az adott fél, hogy ezt írásban merni írni, választható az a funkció, hogy felhívja az adott barátját, ismerősét. Ezzel is védeni tudod az információk továbbosztását. Persze ez se 100% megoldás, úgyhogy visszatérhetünk az alapfelvetéshez. Mi az, amit másnak tudnia kell rólad? Ettől függetlenül benne van a pakliban, hogy nem találsz semmi konkrétat a világhálón, de már javában tart az űrzavar. Ez esetben sajnos vagy nem sajnos ki kell perkálnod egy keményebb összeget egy profi, hozzáértő ügyvédre. Bár ez már csak az egyik legutolsó dolog, amin szeretnél gondolkodni. Ha tényleg akkora a káosz, amekkora csak lehet, igenis jobban jársz, ha konzultálsz egy jártas szakmabeli emberrel.
A Discord és más ilyen online csevegő platformok igenis jó, hogy vannak, de ha tudatlanul használjuk őket, eszméletlen galibákba eshetünk bele, amikhez legyünk őszinték, senkinek nincs kedve. Így a videó fő lényege, amit egyébként nem győznek az emberek hangsúlyozni, hogy ne add meg a személyes adataidat ismeretleneknek. Ne küldj vagy tölts fel olyan tartalmat, adatot magadról, amit ellened fordíthatnak. Ne törődj az online üres fenyegetőzésekkel. Maradj ki a drámákból. Írd le a véleményed ezzel kapcsolatban a komment szekcióba, és hozd meg ezt a kis filmet, hogy aki még ennyire sem gondolt, vagy netalántán tapasztalatlan a Discord közösségekkel kapcsolatban, annak is hasznos lehessen ez a kis ismeretterjesztő. Köszönöm, hogyha megnéztétek ezt a videót, iratkozzatok fel, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!